tűnik, hogy ma nincs olyan vészesen rossz idő, úgyhogy megindulok. Most először elmegyek a kereskedésbe, utána meg megyek föl a hegyekbe. Közben megálltam egy ilyen kis benzinkúton, meg ilyen foodmartba. Az az érdekesség, hogy Amerika többi helyétől eltérően itt le lehet ülni kajálni. Tehát itt van szék. Általában nem szokott lenni. Úgyhogy most tudok reggelizni. Még ezt nem mutatom meg, hogy reggelizek, csak hogy mit eszek. Hát ilyen mini burrito. Elvileg marhahús van benne, meg narancslej. Jó étvágyat nekem! Megszületett a verdikt, $2500 akarnak adni a motorért, most elvették a kedvemet. Hát mázlim van, mert folyamatosan menekülök az eső elől. Amikor reggel a motort megnézettem a szervizbe, onnét is úgy jöttem, hogy elkezdett csöpögni, akkor jöttem följebb éjszakra. Megálltam egy áruház előtt tankolni, meg ettem egy kis ebédet. Ahogy indultam, ott is elkezdett csöpögni az eső, úgyhogy folyamatosan menekülök az eső elől. Ami érdekes, a felső két számot, ha nézitek, akkor a cash regulár, meg a debit regulár között van 10 cent különbség. Ez azt jelenti, hogy ha kártyával fizettek, akkor 10 centtel drágább a gallononkénti ár. Érdekes. De nem csak itt, az összes kúton ez van. Minden kúton, amikor megállok tankolni, akkor valamit vennem kell. Nem bírom ki, hogy ne vegyek valamit. Mivel az előző kúton ebédről maradt egy diétás kólám, ezért most üdítőt nem kellett venni. Úgyhogy a diétás kóla mellé vettem egy mandulás Hershey csokit. A kettő az kiüti egymást, nem? Lépek tovább, megyek azt hiszem Stevens Passnak hívják, azon kell átmenni a hegyen. 80 kilométerre vagyok a szállásomtól, Leavenworth-től, amire a Chris barátom azt mondja, hogy olyan, mint egy kis Tirol itt Amerikában, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok a városra. A mai nap az osztrák Alpokban motoroztam, megérkeztem a szálláshelyemre, itt vagyok Ausztriában, egy kis vidéki kisvárosban, nézzetek körül, hogy milyen itt Ausztriában. Itt az Andreas pince étteremben mindenféle kaják vannak, csak meg akarom mutatni az árakat. A csülök az 40 dolcsi, egy schnitzel cordon bleu 27 dolcsi,
Bajor marhagulyás 20 dolcsi. Ezek egyelőre a nettó árak. Azt mondtam már korábban, hogy itt Amcsiban minden nettóba van kiírva. Jönnek rá különböző adók, plusz jön rá a borravaló, ami minimum 15%-nál kezdődik, vagy 18-nál. Úgyhogy 18, 25, 30 ilyen borravalók vannak. Elképesztő. De hát Németország drága hely. Meg Ausztria is. Jó pofa ez a kisváros, de úgy döntöttem, hogy ebben a pénzszórásban én most nem veszek részt. Úgyhogy elmegyek a sarki Safeway-be, veszek kolbászkát, meg mustárkát, meg söröcskét. És az lesz a mai vacsorám. Messze még az éjszaka, tehát még nem mondhatom, hogy vége a napomnak, de ha most lenne vége, akkor jól záródna. Ugyanis a Safeway-be vettem pizzát, meg egy doboz sört, és elkérték az igazolványomat, mert hogy le kellett ellenőrizniük, hogy elmúlt a 21. Amerika, bazzek, hülyék vagytok? Hát komolyan. Itt vagyok Winthropban, ez egy érdekes kis helyiség, olyasmi, mint a Virginia City, meg ami korábbi helyeken voltam, ahol ilyen régi épületek vannak, csak ez valós, tehát ez nem ilyen kirakat, ez nem turista látványosság. Például tankolni, itt tankoltam. Ilyen régi benzinkút. Amerikában ez volt az első olyan kút, ahol le kellett akasztanom, át kellett billentenem valami kart, megtankoltam a mocit, és utána bent fizettem az üzletbe. Utána, nem előre, itt az a szokás, hogy előre kell mindenhol fizetni. Mindig van miért aggódni. Most például azért, hogy nem tudom, hogy leszek benzinnel. Ugyanis most megyek át a hegyeken, és a legutolsó ponton, ahol lehetett, ott megtankoltam. De a következő pont, ahol lehet, az meg nagyon messze van. Úgyhogy most egy picit aggódom, de mondjuk az aggódásomon enyhít a Diablo tónak a látványa. Highway 20-ason, ott a rossz folyó, vagy tó, itt a rossz gát, és itt van a Diablo, és arra felé megyek tovább. És ez a valóságban hogy néz ki? Így.
Az estémről nem készült videó, így csak szóban tudom elmesélni, mi történt velem Concrete-ben, magyarul a Beton nevezetű kisvárosban. Elindultam vacsizni a hotellel szemközti bárba. Állt előtte egy öreg amerikai autó. Elkezdtem körbefotózni, amikor előkerült Nick és a neje, és szívesen mutatták be nekem az eredeti 1966-os Ford Galaxy 500-ast, amit a Bellinghami seriftől vettek jó pár éve. Igaz, hogy sok helyen rozsdás, de az összes alkatrésze eredeti. Az étteremben először az olcsóbb kajákat néztem, de mivel egy burgerre is elkérték az értelmetlen $14, inkább rendeltem egy steaket 18-ért. Isteni finom volt a szaftos burgonyapürével és a káposztasalátával. Este meglátogattam a helyi mozit. A film kezdésekor feltartottam a teljes közönséget, a velem együtt 7 főt. Ugyanis ahogy beléptem, a mozigépész elkezdett faggatni, hogy mit keresek itt, honnét jöttem, elmeséltette velem az egész utamat. Miután gyanútlanul beültem a popcornnal meg a kólával, bejött a gépész felesége, és név szerint köszöntött mindenkit, köztük engem is, és bemutatott, hogy egy nagy magyarországi utazó vagyok. A film végén épp mentem volna ki, amikor kérdezte a gépész, hogy a helyi múzeumot láttam-e. Miután mondtam, hogy nem, bekiabált a nézőtérre, hogy hé Bob, holnap mikor nyit a múzeum? Délben. Ó, az későn van, magyar barátunk addigra már úton lesz. Erre Bob mondta, hogy hát akkor menjünk most, van nála kulcs, és épp ráér. Úgyhogy este 9-kor a kedvemért kinyitották a helyi múzeumot, és 1 órás távlatvezetést kaptam, hogy éltek itt az emberek, hogyan lett a környéken cementgyár. Olyan mértékben gyártották itt a cementet, hogy például a Hoover-gáthoz is innét szállították. A városnak egyébként nem véletlen ez a neve, ugyanis 1919-ben és 21-ben is porig égtek a régi falépítésű szerkezetek. Ezután turbozták fel a fa struktúrákat cementtel, betonnal. Régi fotókkal a mostani főutca épülete is megtalálhatóak voltak, például a most is működő gazdabolt már vagy 100 éve létezik ugyanabban az épületben, ugyanannak a családnak a tulajdonában. Jelentős kiállítás a fakitermelés bemutatása is. Valamint ebben a kisvárosban forgatták Robert De Niroval és Leonardo DiCaprioval az Ez a fiúk sorsa című filmet. Kérdezték, hogy én hogy kerültem ide Concrete-be, mi alapján választottam a helyet. Mondtam, hogy hát az én történetem nem túl szofisztikált, itt volt a környéken a legolcsóbb a hotelszoba. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, esetleg iratkozz fel a csatornámra. Itt fönt a legújabb videómat, itt lent pedig az összes eddigi epizódot láthatod. Jó szórakozást kívánok!